Szentség egyre közelebb. Szava.
ahogy pirkat éghatár, és felhőn át a sugár, újra gyógyul át a ködön, ember szívben, szent öröm. Segítek az embere, emberi lesz gyermeke, hű segítő, Gábriel! Szólítottál, Istenem! Íme, útra küldelek! Mondd meg, Uram, mit tegyek? Lelke tiszta, hófehér, hozzá senki föl nem ér. Emberek közt másra nincs, élete féltett, drága kincs. Földnek, égnek csillaga, Názaretben Mária. Íme, hozzá küldelek, veled néki üzenek. Vidd a nagy hírt, Gábriel! Amint mondod, úgy teszem. Hajnalban és éjjelen, hajnalban már este lett, két vándor, hogy érte.
Neve? Simon. Hol lakik? Betszonyában, a Genezáreti tó a nagy víz mellett. Gyermekei? Jusszom, Simon és Dán. Foglalkozása? Halász vagyok, uram. Földje vagyona van-e? Nekem ugyanincsen sem földem, sem vagyonom, de az egész gondolási tenger az enyém, mert abba a teremtő atyám sok halat adott. Jöttünk Betlehembe a beiratásra, hogy beírná a nevünk nékem s Máriának a császár könyvébe, amit megmondottam. Hogy hívják magát? József az én nevem, Dávid házából való vagyok. Földje van-e és mennyi? Nincs nekem, mert iparos ember. Aha, szóval maga a királyi származású, akkor maga nagyon gazdag. Nincs nekem, kérem, szegény ember vagyok. Majd meglátjuk őszintén, vajon be mindent, mert tudja, hogy a császár bünteti azokat, akik hazudnak. Őszintén mondtam azt is, hogy királyi őseim voltak. Dávid házából valók vagyunk. Én is onnan való vagyok, de a munkám miatt mentem Názáretbe. Mi a foglalkozása? Ács ember vagyok, kérem. Hát, te ne szamara van, nem? Csak egy szamaram van, amely hozta a csomagunkat, meg az én áldott feleségemet. Hogy hívják a feleségét? Máriának hívják, íme ő is velem jött, hiszen hogy is hagyhattam volna egyedül Názáretben. Meg aztán az ő rokonai is itt vannak. Emberek, mára befejezték az összeírást. Ha ma nem jutottak sorra, jöjjenek holnap. Négy nap hosszú út után egy dolog maradt csupán, találni egy jó helyet, hol a vándor el lehet. Túl zsufolt a szálloda, hiába mennék oda, hol lakik itt rokonod, inkább nála kopogok. Az összeírás miatt nagy volt a tömeg mindenütt, nem kaptak sehol szállást a városba. Karácsonynak éjszakáján kopogtattak minden portán. De a város tel is tele, szegényeknek nincsen helye. József halkan kopogtat, egy házajtaján bezörget. Ki az, aki zörve sáblogtatja házat? Ki hagyó végében öreg éjszakába? Ki az, aki lehet lássó sietséget? Ki az, aki zörgeti esetét éjjel? Ki vagy s miféle? Honnan s miért jöttél? Miért, hogy az én ajtóba zörgettél? József az én nevem, Ács a tisztes mesterségem. A római császár parancsolatára jöttünk Betlehembe az összeírásra. Befogadnál-e ilyenre, ha nem lennénk terhére? Előbb szállást, aztán mást! Ismerj már jó éjszakát! Ó, eltorzult itt törvény megtartása, Betlehemben nincsen Isten imádása. Nem adatik itten szegényeknek szállás, menjünk is hát tovább egy másik portára. Szállást nem találtunk, hiszen minden utcán, házról házra járunk,
éjszaka meg is vagyunk. Ó, egeknek ura, világnak megváltója, tekintsenek egyesen szegény szolgáidra, és ne hagyjál minket itten szorongásukba. Imádkozz csak, Mária, nézd rókonom szép háza, talán ő majd befogad, Betlehem jó ember, befogad Szeírre, szállást kérnék csupán egy kis helyre, kérlek segítsetek, az éjszaka hideg, a nevem József, Mária édese. Ahá, József, emlékszem rád, ami azt illeti, elég koldus a te formád, tehetetlen vagy te öcsém, és igazán ágról szakadt. Vagyon nem gyűjtöttél, egy igazi koldus vagy. Menjünk innen, József, menjünk, ennyi sértéstől, bántástól alig bír a szívem. Menjetek, menjetek, jobban is teszitek, még kicsúfolnak, ha veletek látnak meg. Toprongyosak vagytok, szégyellem, hogy rokonait vagytok. Kedves jó jegyesem, ne sütj, ne bántadjál!
mintha mondani akarna valamit. Száz év is többet! Te miért néztél a kulyas fenekén, hogy kábrázik a szemem? Annyi biztos egész nap, olyan jó kedvük volt, hogy majdnem táncoltak. Ugyan minek örülhetem, talán elvesztek valamit. Össze nem vesztetek ám. Tudjátok mit? Inkább pihenjük le. Na, pillanatikóba, közeg az este, készülhetek falszakásra, épp ilyenőre. Gyerünk, nézd a kolapákat, de micsoda nagy csík, ott az égen mind vajra. Jaj, de fényes idelen, vajon ez most mit jelent? Tanyázi útját, hogy jön már a mesiás. Aludjunk, pihenjünk Isten nevébe, teremtő Istenünk vigyázz ránk az éjjel. Mikor lesz
Pásztorok, álmodt után, angyal szeleg járt a pusztán. Száz év is! Többet éltem, hanem ilyet még nem éltem. Mi volt ez? Pásztorok? Valóság vagy álom? Ti is láttatok az arangyalot? Még az énekünket is hallottuk. Fogadd el, Jézuskám, nagyon szépen kérlek.
a számára köszöntését küldi, minden ajándékot megbecsül, ígéri, és hogy hozzá ilyen szívesek voltatok, ő is ad nektek egy szép ajándékot. Szívet nyújtson nektek, hogy otthonra leltek, bánatban és gondban segítséget nyertek. Az ő áldása szálljon rátok. Nézzétek, kis mindéket valaki. Hámon vannak, és minden vaziányba tartanak. Gazdagnak látszanak. Hol van a zsidó küszülött király? Láttuk csillagát, eljöttünk kívánni. Messzi földről jöttünk, csillagfényt követtünk. Jákob országából új királyát kerestük. Célnál vagyunk. Istálló, új király! Az ész meg nem érti, de itt ragyog szép jelünk, csodálatos csillagunk, nem csalatkozhatunk. Gáspár király az én nevem, nagy messziről útra keltem. Addig járom ezt a pusztát, míg meglátom a Jézuskát. Vegyük át le koronánkat, úgy köszöntsük Jézuskánkat. Király vagyok én is, mennyért én is jöttem, de csak egyért. Szívemnek csak egy a vágya, hogy Jézuskát megtalálja. Ő a királyok királya, őt köszöntsük téden állva. Engem hívnak Boldizsárnak, szerecsenek királyának. Kincset hoztam be nem másnak, csak az áldott Jézuskának. Édes Jézus, köszöntelek, arany kincset hozok neked. Ó, szép Jézus, hogyha szabad, adok íme szín aranyat. Mert királyom vagy te nekem, uralkodol földön égen. Agyad kérlek, hogy mind illik, szeresselek örök mindig. Agyad azt is, szeretetem, mind az arany tiszta legyen. Ó, szép Jézus, gyönge gyermek, én mirhával jelentem meg, mert megváltott vagy, ki szenved, miértünk sok keserved. Ezt jelenti íma mirha, profétáknál meg van írva. Egyet kérek én is, enged, békén tűrjem a keservet. Ajándékotok, kedves drágát, kis Jézuska meghálálja. S a jászol mind körbeveszi, kis Jézuskát ünnepeli. Csillag ragyog égi réten, s a jászolban fekszik szépen. Kis folyával betakarva, az újszülött kis Jézuska, édesanyja elringatja, énekével altatatja. Fejet hajtanak a bölcsek, és elmennek, ahogy jöttek. Elbúcsúznak a pásztorok, elhihennek az állatok. Üres szalmán a jászolban, a pólyával betakarva, álmodik a kis Jézuska. Köszönjük, fiaim, mindjárt ki nektek, kik a Szent Istennek tiszteletet tesztek. Kívánom szívemből boldogok legyetek, és a dicsőségben ti is részeljetek. Valóra vált édes álom, áldott ünnep, szent karácsony. Nem is álom ez, valóság.